Lehet, ügyesen vannak. Máté. Megsív a kapusunk. Rád van. Meg vagy Gyuszko, mert Gyuszko! Mit csinál? Tudom, passzolják neked a labdát a saját játékot, és megfogod! Többet van! Hatoson kívülre hozzuk ki ilyenkor, mi Jó! Többet van! és ez közvetlen, tehát nem lehet egyre ráhozni. Nem oda! Neked passzol, legalábbis mindjárt. Jó, egy többet! Hagyd már Bendon, hagyd Gyuszko! Figyelj, keresd meg az ember! Zoli! Keresd be, fogj ember! Nem rúghatod rá Gyuszko, passzolni kell! Gyerünk még, legyen meg Gyuszko! Most keresd ember, kell vissza! Lehet csinálni. Ne trapoljál. Milán közepre, ügyel! Segíts neki! Vetjük közepre! Akkor csipet csapat jön vele. Ez az Matthew, gyere vele! Nem mész el, Matthew! Ez az Milán, és most Matthew, gyere! Nyugodtan, olyan Matthew, labdány! Gyere, Matthew, gyere! Olyan labda a Milán közepre! Gyere! Szabad föl, ne alábbál, Gyuszko! Segíts neki, Miló! Óriási Milán, bravo! És keresd meg az ember! Hozd ki, Milán! Ez az Milán, mehet Gyuszko, gyere! Indítsd le! Ez az, gyere meg! Nem van, keresd meg, szemben! Nehéz, Menj vissza, Becsi, védekezni. Menj vissza, védekezni. Na, segítjenek bele. Na, órodon beszállok ki, menjél. Menj ott vagy előtte, fogjad már! Menj el vele, el fog mozogni, menjél vele! Menjél, hagyd már! Gyere vissza, Gyuszko, ne ragadj elő! Indulj el! Tiéd! Gyere, Mecsi, labdát, csak a labdát. Öcsi, menjél vissza védekezni! Már dobhatjuk oda a Gyuszko. Ne menj be a pályára, átlép. Oda, Gyuszko. Jó, hát meg. Akkor Gyuszko, te dob. Ott a Gyuszko mögötted, nagyon jó labda, bravo. Ez Gyuszko labda. Ilyen Öcsi, ez az, lépj rá! Hozzá, Alex, megvan! Ez az, megvan, Mecsi! Hallod, mondom, hogy ne add vissza kapu elé! Bravo, még, passzad föl! Nem megyen! Bravo, Noel! Megy a játék! Átveszed! Másik szél! Menjél, Zoli! Az is jó! Mehet Milán, Zoli! Bravo, Vigyó! Megyünk, Gyuszko, védekezni is kell! Jó! Megyünk! Figyelj, csináld még! És megy, Pippo, Gyuszko labdát néz! Figyelj, Zoli, van, itt a Pippo! Menjél, Öcsi, menjél, hagyd csak! És passzad meg, Gyuszko! És gyerünk, Pippo, meg is van! Jó, gyere Gyuszko labdával! Ez az! Passzad föl, Noel, passzad föl! Menjél vissza védekezni, mert ők jönnek! Gyere ide, hozzuk Pippo csatát. Öcsi, Öcsi, állj!
Hé, Talán! Semmi baj, mentálltak közben! Keres ember, most! Talán, nagy lassú, nagyon lassú vele! Indíts, Pippot! Gyerünk, Pippot! Még, Pippot, még! Hagyd! Kérje, ne csak félni, segítsél, indul meg, aztán ennyi falban, Adjuk be a Talánnak! Kész, keményen, persze. Ne hagyd magad elnyomni! Ez az még, Talán nincs vége! Böcsi, támasszál rá! Alex, Keres ember! Zippo másik oldalon van, itt nincs senki! Bravo, Milán! Legyen meg! Talán, körülbelül! Mehet Noel, Pinca marad! Nem megy el, Noel, nem megy el! Fogjuk el a labdát! Erről van szó! Pippo, gyerünk, Pippo! Sajt a labdát, Pippo, gyere, hajtsd meg! Gyere, Pippo, gyere! És megvan Zaj, labda! Erről van szó! És ott a Pippo, gyorsan! Erről van szó! Gyere, ott Pippo, lelép! Erről van szó, még! Gyerünk, hajtsd meg! Gyere, Minó, nagyon jó Milán! Ez az Milán, nem megy el! És tovább, gyere labdáért! Segíts neki, Talán! Játékon! És gyere, Pippoé! Bal kezed, Pippo! Gyere, Talán, gyere! Szólítsuk be! Gyere! Ez az Pippo! Gyere! Adjuk be! Nagyon nagy! Gyerünk gyerekek! Még! Talán nincs vége a meccsnek! Keres ember, Talán megint nem jött az ember, de itt úszik! Megvan Milán, és indítom a szélét! Itt a Pippo, nagyon jó! Gyere! Ez a Pippo! Bravo, még! Pippo, ne bújjál az ember mögé, mert nem lehet passzolni. Bravo, Pippo, gyerünk, Pippo! Hagyd a kapust, gyere hátrébb, Pippo, keres egy ember! Talán labda! Mehet, járunk! Ez a Talán, gyere! Alex, öcsi! Menj már be! Keresődik! Menjünk a pályára! Mehet, nagy kereszt, Milán, nagy kereszt! Ott a Pippo, ott a felé, Pippo! Juszkó évesztő! Semmi baj, őkönök! Keres ember, gyorsan! Pippo, itt az ember! Noel! Mehet a széle! Ez az, gyere Juszkó! Ne fél labdát, ez az Pippo, és megy a Juszkó! Van! Tennél! Bravo, gyerekek! Megint gyerünk! Szép a gyerekek! Csak itt tovább, Pippo, még van egy gólunk, gyerünk! Juszkó, hajtsd meg! Pippo, itt a bal! Gyerünk, Pippo, hajtsd! Bravo, Milán! Pattanj föl, Milán! Jó, bal felé, Pippo, bal felé! Bravo, Milán! Óriási vicce! Ne akarod! Gyere, Juszkó, gyere, segíts neki! Mehet, és mehet! Juszkó, gyerünk, pattan labda, Juszkó, gyerünk, Juszkó! Megmondom! Pippo, jön a... Gyere! És gyerünk, Pippo, ez az! Sadjunk be! Pattan föl,
Gyere, Pippo! Készfogásod ellenfél! Dobja másikba léptől? Zoliba! Tegyen! Omar mehet, Stiller Botti mehet. Sapkád, az jó, sapkád. Kopai Bence mehet. Rezilás ott van. Györgyi! Melyik Botti? Ő Botti. Zoliba! Kiket? Tudom, majd meglepni kezdni. A bíró megvan. Te hova mész el onnan? Mellől. Hova mész te oda? Mondta, hogy elmegyünk megcsinőbe inni.